Tisztességre összegyűlt keresztény testvérünk! Gyászoló család! Kikísértjük ezt az apácai keresztény testvérünket az apácai Kopjafás temetőbe, ahol annyi ősünk alusza örök álmát, pihenve várja feltámadást. Erről az apácai testvérünkről annyit mondhatunk, hogy velem egyidős volt. Velem végezte az iskolát. Rosszat nincs, hogy mondjak, Nemes Szabolcs. Belőlek olyan jó csóró volt. Sok mindent az életben véghez vitt. Ő adta a minden napra való kenyerünket. Ő péklegény volt. Csinálta a kenyeret, mindenkit jól laktatott. Az apácai keresztény testvérünk. Napvárika, meg vagy hallok. Jó testvérünk volt. Csak annyit mondhatok, hogy énekeljük el az erős valónkat. A két első szakaszát. Kalapot lá. Erős valónkat, jó fegyverű és pajzsú. Egyszer meghalsz volna! Menjen valami kavárja Balázséron, a megégy. Kavártam belé. Mindjárt látok a lába kilógtál! Szóval meg van érve, le lehet tüzelni, orosz. Szép is voltál, menj jóval indul! Mia! Mert egy szép szemat és egy csúfalut! Nyilván találtátok ki, André. Szemre való. Zoli, nem tamásikál. Én akkor bursomban átperük balikát. Nem baj, csak imad, tegyünk el. Jaj, de hülye. Melyik lakod annyira? Hát ez már büdös lenni minden esetre, én.